Adnék egy ilyen furcsa kis kelléket, nézd meg, légy szíves és mondd meg, hogy mi ez. Bilincs, elsőre. Nagyszerű, ez tényleg egy bilincs. A magyar származású Henry Houdini találta ki ezt a hüvelykúj bilincset, aminek az érdekessége, hogyha az embernek a két hüvelykújját összezárják, még annyi mozgási lehetősége sincsen, mint a hagyományos rendőrségi bilincsbe. Egyetlen zárszerkezet van, ez mindig hátrafelé szokott lenni, hogy az ember ne tudja az ujjaival elérni. El is kérném a két hüvelykújjad egy pillanatra. Rácsukom, nyugodtan lehet sikítani, hogyha nagyon szoros. Most már későn rányomtam. Vedd le nyugodtan, hogyha lejön. Akkor megmutatjuk, hogy Houdini hogy csinálta ezt annak idején. Houdini egy nagyon ravasz ember volt, és mindig volt nála egy pótkulcs, úgyhogy hoztam neked egy kis ajándékot, szerintem örülni fogsz neki. Houdini ügyesen elővarázsolta a pótkulcsot, a szájába vette. Egész nyugodtan, ez van még csak a harmadik műsor. Vicceltem a negyedik. Beleillesztette a zárba, és kiszabadította magát 3 óra hossza alatt. Azt hiszem, hogy segítek egy picit, jó? Odaadnám a kulcsot, mert erre még szükségünk lesz. Meg adnék neked egy ilyen vidám kis kendőt. És ez lesz a bosszú pillanata, csugrám légy szíves ezt a gonosz kis kelléket. Jó, erősen nyom meg, én akarok szabadulni, azt is jó erősen, azaz. Másikat is, nagyszerű, köszönöm szépen. Mint említettem, Houdini egy nagyon ravasz ember volt, tehát ő nem így előzárta össze a kezét, mint most én, hanem valahogy így hátul. De maradjunk az alaphelyzetnél, elől összezárhatjuk a kezünket. Megkérem Maját, hogy takarja le a kendővel. Köszönöm szépen, csak borzasztó nehéz ilyen szabaduló trükköt csinálni. Tudjátok miért? Odaadom a kendőt egy picit. Részint meg kell mindig mutatni, hogy össze van zárva a kezünk, kérném visszatakarni. Illetve a másik, ami nagyon fontos ilyen szabaduló műsoroknál, hogy próbálják meg közben mindig jól fésült lenni. Tehát odaadom a kendőt egy pillanatra, megmutatjuk, hogy össze van zárva a kezünk, elő van összezárva, nem így hátul, mint a ravasz Houdininek. Tehát elől összezáratom a kezem, letakartatom, és most jön a csalás. Ügyesen, óvatosan benyúlok a zsebembe a pótkulcsért. Hogyha nem találom, akkor megnézem a másik zsebemet. Hogy sincs, akkor gondban vagyok, akkor össze szoktam szedni egészen kicsire a kendőt. Megkérem a segítőmet, hogy fújjon rá, és egyszerűen eltüntetjük az egészet valahogy így. Köszönöm szépen!